Kényszer alakult ki, befotózom minden
mindenkit! Örülök, hogy ilyen szép számmal eljöttek. Ismerd a múltat, hogy legyen jövőd. Ezzel a gondolattal indítanám el a szavaimat, amik a fotókhoz és a rajta látható dolgokhoz és eseményekhez kapcsolódnak. Közel 20 éve foglalkozom barátaimmal a történelem, kifejezetten a II. Világháború megismerésével és megismertetésével. Számunkra nagyon fontos, hogy pontos és hiteles információkat és élményanyagokat tudjunk átadni az utókor számára, mentesülve minden politika és erőszaki nézetektől, tehát szigorúan a történelem hiteles megismerése és megismertetése a célunk. Senkit nem buzdítunk arra, hogy ismét fegyvert ragadjon bármilyen cél érdekében, csupán azt szeretnénk, hogy megismerjék, hogy elődeink, nagyszüleink, szüleink, dédszüleink, rokonaink miért áldozták életüket Európa viharos időszakában a csatatereken. Hogy ezt tökéletesen be tudjuk mutatni, nem elég egy jól szervezett hadjátékot csinálni, nem elég egy jó kiállítást összeszedni abból a tárgyakból és tárgyi emlékekből, amik hátra maradtak, hanem szemléltetni kell olyan módon, amit bárki elérhet, mert egy hadjátékra nem mindenki tud elmenni, egy kiállítást nem mindenki tud megnézni. Egy fénykép, ami visszatükrözi a múltat, azt bárki meg tudja nézni. Akár a modern kor vívmányaival, az internet segítségével, de egy ilyen jellegű fotókiállítással is közelebb kerülhet valaki ahhoz, hogy megismerje a múltját. Bele is kezdenék, hogy hogyan kezdődött az egész. Tehát mi megismerkedtünk azokkal a történetekkel, amiket szüleink, nagyszüleink meséltek, hogy milyen volt a háború. Többnyire a borzalmakról szólt. Ebből az elbeszélések voltak azok, amik a legjobban megragadtak bennünk. Tekintve, hogy képi anyag nagyon kevés maradt fent, pusztán azért, mert akkor nem mindenkinek volt fényképezőgépe, pláne a modern digitális technikával, a régi fényképezőkkel még 24 kockát se lehetett fényképezni, és azt mindenki spórolta és óvatosan fényképezte. Másrészt, ha meg is maradtak a haditudósítók és az akkori civilek által készített fényképek, az idők viharában nagy része elveszett, vagy a háborút követő politikai nézetek meg rendszerek miatt ezeket nem volt szabad mutogatni. Rengeteg ilyen fényképalbum került csak egyszerűen a szeméttelepre, mert a régi szülők házából meghalt mindenki, a házat eladták, a benne található fényképek egy elvesztek. Tehát valamilyen szinten ezek a fényképek, amelyek itt úgymond reprodukálják a történelmet, hiánypótló célt is szolgálnak, mert azokat a dolgokat, amiket akkor nem lehetett lefényképezni, azokat mi felelevenítjük, és az most ismételten papír vagy fénykép vagy digitális kép formájában újra látható lehet, és az érdeklődő szembesül vele, hogy megtapasztalja, hogy milyen volt egy háború borzalma. Elkezdeném a képek sorba mutogatását. Nem teljesen azok a képek lesznek, amelyek a kiállítás anyagát képezik, hanem szeretném a folyamatot egy kicsit bemutatni, hogy hogyan is kezdődött az, hogy mi elkezdtük ezt az egész dolgot, és mi az a folyamat, amivel elértük azt a célt, hogy egy hadjátékfotózás ilyen bőséges fényképanyagot tud hátrahagyni az utókor számára. Úgy kezdtük a dolgot, mint mindenki a családi fényképeket nézegette, ahol meglátta valamelyik felmenőjét, ahogy egy egyenruhába, akár egy lóval, akár egy bármilyen katonai eszközzel pózolgat. És így kezdtük, a pózolgat szó, ez a mostani értelemben már mást is jelent, de akkoriban az utókor számára próbálták ők is megmutatni, hogy igen, katona voltam, és hogy ezt büszkén vállalom, ezt fénykép is megőrzi. Így kezdtük mi is a dolgokat, és most szigorúan hagyatkozok Kati fényképeire, mivel arról szól a kiállítás. Úgy kezdődött, hogy mi is elkezdtük fényképezni saját magunkat, egyszerűen beállított képek egyenruhában. A dolgok annyira előreléptek, hogy már egyre többen lettünk. Nem mindenki egy egyenruhát vett föl és adtuk kölcsön, hanem mindenkinek lett saját egyenruhája, egyre több felszereléssel, tárgyi emlékkel. Ügyeltünk arra, hogy szigorúan a korabeli leírásoknak megfelelően legyen az öltözködés, a viselet, a ruházat, a fegyverzet. Ezek annyira eljutottak, hogy megismertük nem csak a magyar, megismertük a német egyenruházatokat, és ugyanígy az német egyenruházatokat, és ugyanígy az ellenséges, az orosz egyenruhát is. Mert politikától függetlenül a történelem hiteles bemutatásának az a lényege, hogy mindkét harcoló fél, a jó és a rossz, ez most szubjektív, de a két pólus mindig be legyen mutatva, és így lehet hiteles és reális képet kapni arról, hogy milyen és hogyan volt egy csata, egy háború, és miért harcoltak. Tehát megismerkedtünk az egyenruházatokkal, megismerkedtünk a fegyverekkel, különböző oldalról, felszerelésekkel, és elkezdtük ezeket bemutatni kisebb bemutatókon, kisebb hadjátékokon, kiállításokon. A nagyszülőik fényképéből állandóan olyanok kerültek
akkoriban nem igen volt jellemző az, hogy haditudósítók az első vonalba bekerüljenek és ott fényképezzenek, pusztán azért, mert ez életveszélyes. Ez a hadijátékon sem egy biztonságos dolog, tehát ezért ott is kiemelt figyelmet fordítanak a fényképészekre és az ő biztonságukra. Bár előfordul, hogy esetleges pirotechnikai lecsapódások, effektek következtében a haditudósító, azaz a fényképész sincsen mindig biztonságban. De ugyanígy a hadijátszók sem. Tehát az arckifejezések visszatükrözik azt, hogy a félelem az ott van még a játék hátulban is az emberek arcán. De mint visszatérve, tehát a kezdetek úgy kezdődtek, hogy mindenki a családi fényképeket nézegetve meglátta, és hasonló beállításból próbálkoztunk mi is a fényképekkel a vidám, jóképű katonákat megörökíteni. Ahogy a csapat egyre szélesebb spektrumot elért minden ruházat, fegyverzet és oldal, nemzetiségek oldalából, elkezdtük a gyakorlatozásokat, a bemutatókat, itt éppen látható, ahogy már az alapi foglalkozásokat is űzzük, tehát magyarán mondva egy az egyben ugyanazt csináljuk, mint amit nagyszüleink a háborúban, meg a háborús békés időszakokban. Gyakorlatozunk, ugyanúgy a fegyverfogásokat, a technikai eszközöknek a tudását elsajátítjuk. Ezek különböző bemutatókon készült képek, amelyek viszonylag még a békés időszakot idézik föl. Mint mondottam, a háborús körülményeknek az igazi, valós fényképeit nehéz volt akkoriban megszerezni. Ez volt, ami motivált minket arra, hogy ne csak ugyanolyan képeket csináljuk, mint a nagyszüleink, szüleink, egyéb rokonaink képei látható, hogy állok, pózolok egy fegyverrel, vagy állok egy autó, egy tank előtt, hanem azt a dolgot, amit ők elmeséltek. Tehát a becsapódások, a robbanások, a háború borzalmait, tehát az elbeszélések alapján, amit elképzeltünk, víziókat, hogy milyen lehetett, hogy azokat próbáltuk visszaidézni és azokat feleleveníteni, hogy azok számára, akik valamelyest nem annyira érdeklődnek a dolog iránt, de mégis egy kicsit felületesen kíváncsiak, hogy el tudják képzelni, hogy milyen egy robbanás, milyen egy tanknak a mozgása. És ez sarkalt minket arra, hogy egyre látványosabb és dinamikusabb hadjátékok felé jussunk. És kinőttünk ebből a tükör előtt állunk és fényképezzük magunkat egyenruhába kategóriából. Bár szép számmal, elég nagy létszámmal tudunk megjelenni egy rendezvényen, de nem ez a lényege, hogy különböző békés, idézőjelben mondom, békés körülmények között fényképezzük magunkat, hanem bekerüljünk a háború borzalmaiba. Ez a kép, ez egy emléktúrán látható, itt a csapatunk 14 fős szakaszt képezett egy Doni emléktúrán, aminek a lényege a Donkanyarnál elesett hősök emlékelőt való tisztelgés. Ez könnyített menetfelszereléssel a 14 kilométeres menettáv volt a koragai ruhákban. Kati ezen is részt vett, és ott is fényképezett minket. És technikai közbelépés. A következő lépcső, ami után az ember az egyenruhával és a fegyverével megismerkedett, hogy olyan rendezvényekre kellett eljutni, vagy nekünk olyan rendezvényeket szervezni, amin korabeli háborús haditechnikai eszközök is látható. Ezek sokkal jobban demonstrálják a háború borzalmait. Ez egy Csehországban készült hadijátékon ez a fénykép. Itt olyan mértékekben, nagy léptékekben dolgoznak már, hogy csinálják ezt a dolgot hozzánk képest nagy léptékekben, hogy rendes korabeli tankok, működőképes tankok, vagy másolatok, tehát az eredetileg megfelelő másolatok láthatók a bemutatókon. Ez egy T-34/76-os tank, ez egy elég legendás jármű volt a második világháborúból, tehát ő az orosz hadseregnek az úgymond vezér egysége a háborúban. A hadibemutató során a tank ugyanolyan manővereket és mozdulatokat végez, mint az igazi csatában, tehát így rekonstruálják a háborút. A közönség számára így élőben és életben látható, hogy hogyan zajlott egy csata, de viszonylag békés nézőpontból, tehát a közönség számára valamennyire veszélytelen, de akik részt vesznek benne, azok számára nem veszélytelen. Ez a pillanat, amikor a tankot éppen a német páncélgránátusok megsemmisítik. Itt jön a fotósnak a nehézség. Itt egyszer történik meg minden, ugyanúgy, mint a való életben. Tehát nem lehet még egyszer eljátszani. Abban a pillanatban, amikor történik, abban a pillanatban kell lefényképezni. Jó helyen kell helyezkedni, és tudni kell, mit kell nézni, és mikor kell fényképezni. Ezért nem egyszerű a modernkori haditudósítók feladata sem. Tehát ugyanúgy benne vannak a háború borzalmában, a pirotechnikának ugyanúgy ki vannak éve a csapatmozgások, a fejük fölött zajlanak, és mégis nekünk
ki a fényképezőjének az objektívén keresztül észre kell venni azt, hogy mit és mikor kell lefényképezni, amit később az utókor számára meg lehet mutatni, hogy igen, ilyen volt, el lehet képzelni, hogy valójában milyen volt egy páncélos ütközet. Egy Su-76-os rohamlöveg, ez egy magyarországi hadijátékon készült. A korabeli használatban lévő haditechnikáknak a széles spektrumát igyekszünk minél több, minél nagyobb számban bemutatni a hadijátékok bemutatók során, hogy széles skálában megismerjék az emberek, hogy milyen technikai eszközökkel és melyiknek milyen tulajdonságai voltak egy háborús helyzetben. Szintén egy magyarországi hadijátékon ugyanez az orosz rohamlöveg. A hiánypótlás nem csak a fényképekben, hanem a technikai eszközökben is megjelenik. Itt egy rajgazból átalakított, vagy hát álcázással elletlezett orosz Csapajev terepjárót látunk, amit orosz katonák rohamoznak. Mivel a háború 70 éve volt, a technikai eszközök eléggé elfogytak, ezért ilyenkor a reprodukálás az, ami eredményre vezet, vagy a meglévő eszközök kicsit álcázásra, mint például az álcahálóval. Szintén ez a jármű álcahálóval egy hadijátékon orosz katonákat szállít a csatatérre. A mozgó járművek mellett megjelennek a lövegek is, ágyúk. Ezek is úgy vannak kialakítva, hogy a pirotechnikai effekt kilövésére alkalmasak legyenek, tehát ezzel is még hatékonyabban lehessen bemutatni egy hadijátékon azt, hogy milyen volt egy igazi ágyúlövés. Hangja is nagyon füst hatással is mindenre megérkezik körülbelül az eredetiével. Kicsit finomabban. Ez az orosz 57-es ágyú, ez egy ilyen vándorjátékszer, mert mindegyik csapat használják a németek, használják az oroszok, használják a magyarok, itt éppen magyar kezelőkkel van. A páncéltörő ágyú egyik a leghatékonyabb ágya volt a második világháborúnak, meg viszonylag még sok darabszámban fennmaradt, ezért jutottunk mi is hozzá egyhez, és egy felújítás után sikerült olyan állapotba hozni, hogy bemutatókon rendesen a lövést imitálni lehessen vele. Itt éppen a lövés pillanata van elkapva fényképen, ahogy a csőtorkolatnál a füst adja el a csövet. Ezek szintén nehéz dolgok, mert a fényképésznek tudnia kell, hogy mikor fog lőni az ágyú, ismernie kell a forgatókönyvet, hogyan fog lezajlani az esemény, és természetesen jó időpontban kell jó helyen lenni és elkapni a pillanatot, hogy pont akkor fényképezzen, amikor az ágyú lő. Megjelennek a civil szférából bekerült honvédséghez használt eszközök is, ez például egy 1938-as Opel Kadett személygépkocsi, amit a németek és a magyarok előszeretettel használtak parancsnoki autónak. Itt éppen egy magyar őrmester és egy honvéd érkezett vele az egyik bemutató helyszínére. A kisebb járművek is megjelennek az ilyen hadijátékokon, ez egy német oldalkocsis motorkerékpár, egy német tisztet visznek az oldalkocsiban, ez egy BMW R75-ös. A német oldalról megjelenhető eszközök viszonylag kis számban maradtak meg a háború után, ezért itt hagyatkozni kell a replikákra, ami azt jelenti, hogy valamilyen meglévő jármű alvázára egy olyan felépítményt építünk, ami megegyezik a korabeli tank külső méreteivel és kinézetével. Természetesen a páncél vastagsága sokkal kisebb, csak végül lemezből van. Itt csupán arra kell törekedni, hogy méreteiben ugyanolyan legyen, mint a korabeli valódi igazi tank. Ez egy Tigris 1-es tanknak a replikája. Itt a méreteket lehet látni, hogy az emberhez képest ez egy óriási jármű volt, ezzel is a németek egy ilyen megalomániájukat próbálták kifejezni, hogy minél nagyobb tank, az majd megállítja az ellenséget. Ez nagyon jól szimbolizálja ez a replikán is, tehát a méretei ennek is hatalmasak. Itt is egy magyarországi hadijátékon, szintén ez a Tigris replika, egy T-55-ös alvázára készült, a felépítménye pár centi eltéréssel megfelel a valódi tanknak a méreteivel. Egy szintén német jármű, német-japani jármű, de magyar használatban van, ez egy Hetzer rohamlöveg, ez pedig egy erdészeti kiközelítő, ilyen lánctalpas járműnek az alvázára van építve, méretpontosság nagyjából megegyezik az eredetivel, szintén egy ilyen hiánypótlás, hogy mivel eredeti eszköz működőképesen, nem működőképesen, hanem amúgy sem sok maradt fönn a háború után, ezért egy ilyen pótmegoldással kellett megoldani, hogy legyen, ami ezt is bemutatja, hogy a hadszíntereken ilyenek is léteztek. Körbeértünk a mappába a technikai eszközök megléte után, meg az emberi állomány megléte után már csak az időpont, a helyszín és a játék, ami szükséges, ami volt elég sok.
Mint egy dátumot a Kati is említett, 2012. novemberében volt az első hadijáték, amikor Kati elkezdett minket tényleg elég komolyan és aktívan fényképezni, és az volt az az időszak, ami szerintem mindenála is elindította azt a dolgot, hogy ezt érdemes csinálni, látta benne azt, hogy van értelme miért fényképezni minket. És hát akkor kezdjük is el, hogy egy hadijáték fotózásán milyen érdekes és milyen megfigyelhető dolgokat lehet látni. Ez azt hiszem nem is 2012-2013-as, de a Kati képeiből az első olyan, amiken már érezhető, hogy akár jó haditudósító is lett volna belőle a háborúban. Sikerül neki mindig megtalálni azt a helyszínt, amikor érdemes olyan dolgot fényképezni, ami látványos. Ez egy magyar gyalogos egység előretörésben. Tökéletesen látni a katonák felszerelését, sisakot, ruházatot, fegyverzetet. A képen látni, szinte megmozdul a kép, ahogy mozognak a katonák, hogy látszik rajta a dinamika, a lendületes előretörés. Ezek azok a képek, amiket nehéz elkapni, de Katinak szerencsére sikerül. Egy kisebb bemutatón az elfogott orosz felderítőt kísérik előre a magyar katonák kifele a bozótosból. Ez a kép készült az első hadijátékon, amit a Kati fényképezett. Magyar katonák megadják magukat az orosz előretörő gyalogos egységek előtt. Remekül eltalált pillanat, nem a napsüt, hanem az ágyúnak a pirotechnikája villant bele. És ezt a pillanatot elkapni a legnehezebb, amikor egy 100 másodperc töredékének a pillanata alatt megtörténik a robbanás, ami a fényt és a füsthatást megadja. Katinak sikerül az ilyen képeket lencse végre venni, és számukra és az utókor számára újra átélhetővé tenni. Egy kisebb bemutató sofronkövesden, amit az ágyúval gyakorlatozunk. Ezek körülbelül azok a képek is, amiket még nagyszüleink fényképalbumában is található. A mozgalmasság itt annyira nem előtérbe került, itt inkább a katonáknak a képe, a katonáknak a rajta léte a képen a lényeg és a technikai eszköz. Szintén egy ilyen félharc jelenet, ugyanezen a bemutatón az oroszok is előtörnek. Törekedünk arra, hogy minél hitelesebb egyenruhát, minél jobban passzoló felszerelésekkel, működő fegyverekkel mutassuk be a bemutatón a valós hadi eseményeknek megfelelő dolgokat. Egy Kőszegen lezajlott hadijátékon civil embert igazoltatnak a csendőrök. Mivel a csendőrség is része volt a háborúnak és háborús körülményeknek, ezért van csapatunkban olyan is, aki a csendőrségnek a bemutatásával foglalkozik. Itt német gyalogos katonák próbálják visszaverni az ellenséges orosz katonák rohamát. Minél több fegyver, tehát egy MG42 és egy PPS géppisztoly, minél több fegyvert igyekszünk bemutatni, hogy a háborúban használt minden fegyverről legyen az érdeklődőknek valamilyen szinten egy némi kis tudása, rálátása. Itt német-magyar katonák közösen foglalják az állást és verik vissza az orosz támadást, ami így néz ki. Egy rohamozó orosz egység. Szinte hallani, hogy a jobboldali katona üvölti, hogy előre, Sztálinért előre. A kép tökéletesen visszaadja azt, ami egy háború eseményei között lezajlott. Szintén az orosz támadás, és ami a csata után maradt. Ezek azok a képek, amiket még mindig lehet találni, mert a borzalmakat mindig lefényképezték. Ez valamelyest elrettentésként készül ez a kép, tehát soha nem akarunk ilyet. Nem akarunk az utcán, az erdőben halottakat látni, de ahhoz, hogy az embernek az agyába eljusson ez a gondolat, hogy ne is valósuljon meg, be kell mutatni, hogy milyen volt elrettentésként, hogy ilyen ne legyen többet. Orosz előretörés a 57-es ágyú mellett, a sebesülés pillanata, földön fekvő magyar katona arckifejezésén látni, hogy számára már érezhetően véget ér a háború, de még az Isten kegyeletét nem kapta meg, még szenvednie kell, még az oroszok egy kicsit molesztálják, még egy kicsit piszkálják. Az arckifejezése az visszaadja azt, hogy teljesen átéléssel mutatja be a történelem borzalmait. Oroszok készülnek az ágyú tüzelésre kész állapotba helyezni.